Aki ellátogat a Babits Mihály Kulturális Központba, az nagyon sokféle és sokszínű alkotást tekinthet meg. A tárlatot a Szekszárdi Liszt Ferenc alapfokú művészeti iskola tanulói és a Mihalovics Zsolt vezette bogyiszlói zenekar nyitotta meg. Én azt gondolom, hogy akkor, amikor a képzőművészet és a szőlőtermelőknek egy ilyen készfogóját láthatjuk, az egy különlegesen egyedi és izgalmas dolog. Egyrészt azért, mert a képzőművészet a maga módján szól a földművelő emberről, a szüretelőről, a borkészítőről, az inkrimináltak pedig hát a maguk módján beszélik el azt, hogy ők mivel foglalkoznak. A szőlőtermelők egyébként régóta nagyon nagy tiszteletnek és megbecsülésnek örvendő társaság. Én azt gondolom, hogy művészek. Tehát aki jó bort készít, az művész. Ugyanúgy, mint aki jó festményt készít, vagy jó varrottast készít, vagy cserépedény, vagy amit ritkán lehet látni, itt például a Petrics Mézes Kalácsos ház, ő is a maga módján megemlékezik a szekszárdi szüretről. Az ember általában ebben nem gondolkozik akkor, amikor egy szüreti kiállításra érkezik. Minden ilyen képzőművészeti kiállításon az az érdekes, hogy mit raknak a falakra vagy a tárlókba. Én azt gondolom, hogy itt is. Tehát itt a fafaragástól elkezdve a tojáshéj díszítésen át, a kerámiáig, a népi kerámiáig, a festményekig, a patchwork munkákig, fotókig, nagyon sokféle technikával készült műalkotást láthatunk. A maga nemében mindegyik megérdemli a figyelmet. Egyrészt azért, mert a művészetről hajlandóak vagyunk nagyon elvontan gondolkozni, vagy akár nyomába se lépni. Ez én úgy gondolom, hogy nem egy föltétlenül helyes dolog. A művészet az tulajdonképpen az a folyamat, aminek keresztül az alkotó művész a saját világát láttatja. És ezekből a saját világokból épül aztán fel az összvilág. Berlinger Attila polgármester is részt vett az eseményen. Így jött az ötlet, hogy hát mutassuk meg a saját művészeink, a saját alkotóinkon keresztül ennek a tájnak a szépségét, a bor sokszínűségét, a szüreti hagyományokat, és mindent, ami igazából ennek a nagy rendezvénynek a savát borsát képviseli. Első évben is már 17 alkotó jelentkezett, tavaly évben már 30, idén pedig már 37. Az az alkotó, aki itt 60 kiállítási művel, képekkel, patchworkkel, hímzésekkel, részkarccal, vinorellel és nagyon-nagyon széles repertoára jelentkezett. Ebben az évben a Mézes Kalács művészet is kiegészíti ezeket a csodálatos alkotásokat. És itt szeretnék köszönetet mondani a Márka Művészeti Szalon valamennyi alkotójának, a Tolna megyei Képzőművészeti Egyesületnek és annak a sok-sok amatőr vagy profi alkotónak, aki ugyanúgy ebben a három évben magáénak érezte ezt a rendezvényt. Én azt gondolom, ez egy nagyszerű hagyományként indult, és következő években is szeretnénk folytatni azt a sort. Biztatok minden kedves hozzánk látogatót, hogy a szüreti napok ideje alatt is egy-egy sétát téve térjenek be a Babits kútra és központba, tekintsék meg az alkotásokat, de egészen október 15-ig is eljöhetnek azok az iskolások, azok a szekszárdi intézmények, akik esetleg akkor nem tudtak. Úgyhogy én annyit tudok csak kívánni ennek a kiállításnak az apropóján is, hogy javuljon meg az idő, fogadja szép időjárás ezen a héten, ezekben a napokban a hozzánk látogató vendégeket, és élvezzük mindannyian ezt az ünnepet, ami szekszár legszebb arcát mutatja. Az idősebb korosztály is büszkén beszél a műveiről. Végül is itt a városnak a művészei, nem csak a városnak, hanem akkor megyének a művészei állíthatnak ki, és ez már valóban igazából már hagyománynak számít, és ezzel nyitják meg a szekszárdi szüreti fesztivált ezzel a kiállítással, ezzel a művészeti kiállítással. Én két szőlőfürtőt, az egyik az ez aranysárga, a másik pedig egészen sötét, majdnem fekete, tehát egy ilyen a nap aranya és a kék frankos szőlőfürtőket, ezt én egy táborban festettem,
mert a Bárka művészeti tagjai nagyon sokat járnak táborban, és nagyon szeretünk együtt lenni, együtt festeni, együtt táborozni, taggyűlésekre járni, egymást segíteni, úgyhogy itt is elég sokan vagyunk, akik hoztunk alkotásokat. Nem csak festmény, mint ahogy az Ilike sem festmény, de majd erről ő beszél, tehát nagyon sokoldalú a Bárka, egyébként a tagjai nagyon sokoldalúak. Én azt gondolom, meg azt tapasztalom, hogy aki elkezd egy művészeti tevékenységet, azt igazából valami kis életmentésre találja ki, mint ahogy én is. Én civilben könyvelővállalkozó vagyok, és rendkívül le van strapálva az agyam, és akkor találtam ki, hogy kell valami olyan tevékenység, ami mindenből kikapcsol, és így megtaláltam a festészetet. Ez teljesen kikapcsol engem, de azt gondolom mindenkit. Mindenki, aki alkot, bármilyen alkotást végez, annyira kell rá koncentrálni, vagy nem kell, de ez automatikusan jön, hogy elfelejtjük a világ dolgait, rossz dolgait. Elsősorban tojásdíszítéssel foglalkozom. Most is hoztam libatojásokat, amikre szőlőfejeket hímeztem, illetve szőlőfejeket fúrtam, és ezen kívül pedig nemezeléssel, üvegmozaikkal, üvegfestéssel foglalkozom. Egy picit kilógok a festőművészek köréből, de nagyon jó velük együtt lenni, értékelik az ember munkáját, és hát egymásét is nyilván, és nagyon jó kis közösség alakult ki, és örülünk, hogy a Babits Mihály Művelődési Központ lehetőséget ad nekünk minden évben most már, hogy megmutassuk a munkáinkat. Először az üvegfestéssel, mozaik készítéssel kezdtem, sok-sok éve már, ahogy óvónőként nyugdíjba vonultam, utána tulajdonképpen otthon munka mellett kezdtem csinálgatni, és egy véletlen folytán bukkantam rá erre a tojásdíszítésre, és hát ezt szeretem nyilván legjobban csinálni, és hát nagyon büszke vagyok rá, hogy most már a Tojásdíszítők Világszövetségének is tagja lehetek.